Már is folytatjuk tovább a rendkívüli adásunkat, és izgatottan várjuk, hogy Kapu Tiborék átlépjék a zsilipet. Mi folyamatosan követjük az eseményeket, és beszélgetünk is a dolgokról. Horvai Ferenc űrkutató csillagász, a Hunor főosztály munkatársa, már szinte azt lehet mondani, hogy tegnap óta folyamatosan a vendégünk, és néztük is itt közben a szünetben, hogy mi történik, mit láthatunk, mi lesz a folyamat. Azért csak pár mondatot mondjuk. Igen, hát ugye a Dragon csatlakozásánál hagytuk abba, illetve hát a beszélgetést. Most már kinyitották az űrállomás kapuját is, ajtaját is, és a háttérben látjuk magát a Dragon űrhajónak a nyílását, aminek a kinyitására várunk. Kiszámíthatatlan szinte, hogy mikor nyitják, mert hiába volt előre, úgy azt jelezték, hogy 14 óra 10-kor, de a csomagokat, amik oda voltak téve a hálókba, azokat már elvitték néhány perccel ezelőtt, úgyhogy lehetséges, hogy gyorsabban sikerült a rendszereket párosítani. Elképzelhető, hogy egy-két percen belül, akár másodperceken belül. Igen, megtörténhet a nyitás. Igazából, ha így nézzük, akkor nem lepődünk meg rajta, mert most a mai nap folyamán szinte minden hamarabb történt. Igen, igen. Na és már úszik oda az űrhajós. Elképesztő felvételek egyébként, és pont úgy elképesztő, beszélgettem tegnap nagyon sok mindenkivel, akik követték az adást, nézték az eseményeket, és volt olyan, aki elmesélte, hogy a kisfiával, a családdal nézték, és a kisfia annyira, tehát elérzékenyült, és elsírta magát a startnál, hogy ez egy mekkora pillanat, és micsoda fantasztikus élmény lehet, és valószínűleg nekik egy ugyanilyen élmény lehet majd, amikor ezt a zsilipet. Biztos vagyok benne. Ezt a zsilipet kinyitják. No, ugye ott hagytuk abba az előző percekben, hogy beszélgettünk kutatásokról, technikai dolgokról, mi kerül fel a Nemzetközi Űrállomásra, és azt is megbeszéltük, hogy nagyon büszkék lehetünk, mert nagyon-nagyon sok magyar eszköz van, amit használnak az űrállomáson, de hogy hogyan illeszkedik akár mondjuk ezek a kutatások, maga ez az egész küldetés például a jövőre vonatkozóan, a jövőbeni űrprogramokhoz, akár itt a Hold vagy Mars programra is gondolok? Hát ha a közvetlen illeszkedést nézzük, akkor fejlesztenek olyan, illetve hát van olyan gyógyszerészeti kísérlet, meg anyagtudományi kísérlet, ami a későbbiekben Hold és Mars utazásnál is használható. A nemzetközi nagy űrprogramok, mint az amerikai Hold program, a kínai Hold program, abban ez az Axiom 4-es küldetés az nem ad hozzá, nem vesz el. Most jelenleg a 30-as éveket megelőzően, legkésőbb 2030-ban tervezi Kína, hogy embert küld a Hold felszínére. Az Egyesült Államok megpróbálná ezt néhány évvel korábban, de ott hatalmas csúszások vannak. A kínai emberes holdkomp már úgy néz ki a bejelentések szerint, hogy elkészült, földi tesztelés alatt vannak, és az űrhajósokat is kiképzik rá. A kínai emberes holdűrhajó, ami az Apollo szerepét fogja átvenni, az is készen van. És nemrég tesztelték a mentőrendszerét, például a mentőrakétát. Egyedül a kínai nagy méretű hordozórakéta vár próbákra, de azt is építik, úgyhogy minden adott ahhoz, hogy 2030-ig ismét ember szálljon a Holdra. Már a fotósok várják. Igen, már fotóznak, ami azt jelentheti, hogy lehet, hogy hamarosan? Igen. Felveszik a ruháikat. Put back on for those dynamic phases of a flight, starting with the approach initiation Azokat, burn. amiket a dinamikus fázisban használtak, különböző hajtóműbeindításokor, például ma reggel. Az adatokat valami. De
Csak most csatlakoztak be a közvetítésbe, akkor a Houstoni irányítás központból követjük nyomon a Nemzetközi Űrállomáson az, hogy Nicole Ayers, Anne McLean és Takuya Onishi végrehajtják a zsilipkapu nyitási folyamatot. Látjuk, hogy sikerült a csapatnak kinyitni az APAS zsilipkaput, és várják az Axiom 4 személyzetét üdvözlő szavakkal. Az APAS zsilipkapu nyitva van, és nem látunk kondenzációs nyomokat. Nagyon szépen köszönjük, ez jó hír. Pont jókor hallottuk, az APAS zsilipkapu nyitott állapotban, és jelezték az állapotát ennek a kapunak, tehát hogy nincsen rajta semmilyen kondenzáció, páralecsapódás. És ahogy Nicole Ayers tovább dolgozik a zsilipkapun, látjuk, hogy az be van burkolva, tehát azért, hogy biztonságosan tudjon az Axiom 4 személyzet átúszni az átjárón, ne sérülhessenek meg a Harmony modulon keresztül a Nemzetközi Űrállomásra. Másik lépés ebben a folyamatban, hogy ahogy átúszunk ezen a zsilipkapon, megnyitni azokat az útvonalat, és eltávolítani azokat a lámpákat, vagy jelzéseket, amik segítenek a dokkolás során. A folyamat folytatódik. Az Axiom 4 legénysége, illetve a Nemzetközi Űrállomás legénysége is dolgozik azon, hogy nem sokára össze lehessen nyitni a Nemzetközi Űrállomást az Axiommal, illetve a Dragonnal. Lépésről lépésre haladnak a folyamatban. Látjuk jobb oldalt az ajtót, a négyszögletes ajtót egy kerekablak a közepén. Station copies. And that's the teams here on the ground assisting the astronauts aboard the station with those hatch opening procedures. A földi irányítás utasította az Nemzetközi Űrállomás legénységét a következő lépésekre, hogy
elrakják a saját zsákjába azokat a tárgyakat, amik útban lennének, további biztonsági lépéseket tesznek annak érdekében, hogy az Axiom személyzete sérülésmentesen tudjon áthaladni ezen a zsüliben. Dragon, suit drying is complete. And Dragon, we copy on the big loop, suit drying complete. Good insight there from the Axiom Mission 4 perspective of their procedures that they are currently going through in anticipation of hatch opening. Mit csinál az Axiom 4 legénysége a saját folyamatukban. Körülbelül másfél órával ezelőtt dokkolt a Dragon Trace, végig leltározták az eszközöket, illetve azokat az űrruhákat, amiket tegnap viseltek induláskor, fellövéskor, illetve a repülésnek a dinamikus elemeinél, és most átöltöznek abba az űrruhába, amiben átúsznak a Nemzetközi Űrállomásra. És azt is látjuk, Nicole Ayers és Anne McLean beburkolják a zsilipkaput, az EPAS zsilipkaput. Dragon, SpaceX copies on the big loop. You are standing by for hatch opening. A Dragon legénysége készen áll a zsilipkapu nyitására. Mi jelen pillanatban még hibát keresünk, illetve hibát javítunk a kommunikációban. And there you heard Axiom Mission 4 Commander Peggy Whitson radioing on down Peggy Whitson SpaceX. They are awaiting the go for hatch opening. Jelentette, hogy készen állnak a zsilipnyitásra. Nagyon várják és nagyon izgatottak, hogy átúszhassanak a Nemzetközi Űrállomásra. Azt is láttuk, aztán a narancssárga csövet az előbb, amit Anne McLean és Nicole szerel fel annak érdekében, hogy kiegyenlítse a levegőt, illetve a légnyomást
a Dragon és a Nemzetközi Űrállomás között. Továbbra is ellenőriznek különböző szelepeket. Lehet, hogy eltart egy ideig, amíg a Dragon személyzete átúzhat a Nemzetközi Űrállomásra, de ezek az ellenőrzések nagyon fontosak. Meg kell bizonyosodni arról, hogy semmilyen szivárgás nem lép fel. A Dragon a következő 2 hétben hozzá lesz csatolva a Nemzetközi Űrállomáshoz. Houston, a Nemzetközi Űrállomás készen áll a zsilipkamra kiegyenlítésére. Houston, copy, stand by. Houston, vettem. Another step in those hatch opening procedures is Nicole Ayers just radioed down. Nicole Ayers most rádiózott a földi irányításnak, hogy a nyomás kiegyenlítés az folyamatában van. Úgy néz ki, hogy nagyon sok mosolyt láttunk a Nemzetközi Űrállomás személyzete részéről. Készen állnak, nem sokára megtörténik a találkozó. Közben itt a földi irányításnál is növekszik az izgalom, a feszültség, ahogy a NASA vezetői érkeznek, miközben a Nemzetközi Űrállomás legénysége, személyzete tovább dolgozik a zsilip nyitásán. Nicole Ayers végigveszi az összes ellenőrző listapontot, azt csinálta az előbb is, lehetett látni a tableten, amin végigköveti, hogy minden lépést megtette. Houston, mi mindig dolgozunk bizonyos kommunikációs hiba elhárításon. Mi a videón nem láttunk egy műveletet, ezt sikerült végrehajtani? Igen. Ahogy nyomon követjük a következő lépéseket és a nyomáskiegyenlítés ellenőrzését, biztosnak kell lenni, hogy a nyomás egyenlő mindkét oldal, mielőtt megnyitják a zsilipkaput. Azt látjuk, hogy a Harmony modulban a PMA, amelyik fogadja majd az axiómot, mind a két csapat folyamatosan dolgozik,
és ellenőrzi a zsilipnyitásnak a folyamatát, nyilván a földi irányítás is ugyanezt teszi. Station, Dragon, Houston on the big loop. Stand by for equalization, expected to take 1 minute. Készüljetek, a kiegyenlítés várhatóan 1 percet fog igénybe venni. Station copies 1 minute. Dragon copies 1 minute. Nemzetközi Űrállomás, illetve a Dragon is vette. Great communications there from all teams here at NASA's Johnson Space Center and International Space Station Mission Control Room, teams in SpaceX in Hawthorne, California. Tehát hallottuk a kommunikációs csatornán minden résztvevő nyugtázta az, hogy haladunk a zsilipnyitás felé. Dragon SpaceX on the big loop. You are go for hatch opening per the decal, followed by the remaining actions. Dragon SpaceX folytathatjátok, megkapjátok az engedélyt a zsilip kapu nyitására. Akkor ezt végrehajtjuk, illetve a maradék lépéseket a folyamatban. Tehát kaptunk egy zöld utat a zsilip kapu nyitására, mint ahogy hallották, tehát folytatjuk az élő közvetítést az Axiom 4 megérkezéséről a Nemzetközi Űrállomásra. Nyílik a zsilipajtó. Expedition 73 crew anxiously awaiting as we just 73-as expedíció személyzete várja izgatottan, hogy megnyíljon a zsilip kapu, és az Axiom 4 személyzete megérkezzen Nemzetközi Űrállomásra. Látjuk, hogy Anne McLean a tableten dolgozik,
többiek fényképeznek. Itt például Szergej Rizsikov és Alexej Zubricki a Roszkoszmosz részéről, és középen, majdnem állva, az a parancsnok, Takuya Onishi. Innen, ebből a nézetből felfelé néznek. Copy 1214 Zulu hatch opening time, and you are go for LIO swap. 12-14-re engedélyezzük a zsilipnyitást. És meg is történt. 7:14-kor közép-amerikai idő szerint. Again, 7:14 a.m. Central, 8:14 a.m. Eastern. 8:14 keleti idő szerint. And you heard also the swaps of the LIO canisters. That's the lithium hydroxide cartridges that scrub the carbon dioxide inside of the Dragon spacecraft on the ride to the International Space Station. Also, nickel air is out of view, but if from this perspective, azt is hallottuk, hogy a lítium cellákat is kicserélik, ami a levegő frissítésben játszik szerepet, és cirkulálja a levegőt a két űr eszköz között. És mindjárt látni fogjuk, hogy először érkeznek meg az űrhajósok a Nemzetközi Űrállomásra. Just looking for clarification on your next action there. We're tracking LIO cartridge sealing per 2.102 step. A lítium-ion patronokat cseréljük most éppen. Oh, okay. And in my procedure, I had put instructions on the decal for section. For section 4 of the instructions on the decal. And copy that, Peggy. We'll defer to the instructions in 2.102. Instrukciószámok hangzanak el. Kommunikációt hallottunk az Axiom 4 parancsnok, illetve a földi irányítás között. Arról a lítium-hidroxid patronok cseréjéről beszéltek, miközben megnyíltak a zsilipkapuk néhány pillanattal ezelőtt, és ez a nézet a Nemzetközi Űrállomás felől előrefelé, tehát amikor a űrhajósok felfelé néznek, az azt jelenti, hogy a PMA modul felé néznek, tehát azaz a másik zsilipkapu viszont a másik Crew Dragon dokkoló kapuja. Dragon Houston on the big loop. Just to confirm, we want to make sure IMV duct installation is complete before we do LIO cartridge sealing.
szeretnénk meggyőződni arról, hogy a szigetelés az végbe ment, és azután fogjuk csak kicserélni a lítium-hidroxid patronokat. Most képet váltottunk. Ezt látják az űrhajósok is, amikor felfelé néztek. Most néznek bele a Zenit zsilip kapuba, a harmoni modulon. Hallottunk az előbb IMV vezetékezést, ami ugye a légkeverést, a levegő átvezetést segíti elő, illetve a lítium-hidroxid patronokat, amik a szén-dioxidot kötik meg a levegőből. Tekintve, hogy a Dragonnak az útja tegnap reggel kezdődött, SpaceX Dragon, newly named Grace spacecraft on a Falcon 9 rocket from Launchpad 39A. A 39-es felhőállomástól, Floridából, és ma reggel, majdnem 2 órával ezelőtt dokkoltak be a Nemzetközi Űrállomásra. Tehát majd kicsivel több mint 1 napig repültek. Az érkezési konfiguráció teljes, befejeződött. Houston copies. Houston vette. SpaceX copies. SpaceX is vette. Folytatjuk, várjuk a üdvözlő ceremóniát, az üdvözlő beszédeket. Körülbelül 1 óra múlva várható ez, de látjuk, hogy nyílik az ablak ott a túloldalt, miközben végzik a légkeverést a Dragon és a Nemzetközi Űrállomás között, és cserélik a szén-dioxid megkötő patronokat. Anne McLean és Nicole Ayers kimegy a zsilipkapu, és látjuk az első akciomos űrhajóst, Peggy Whitson érkezik meg a Nemzetközi Űrállomásra. A következő az indiai űrhajós, neki ez az első ilyen útja, Peggy már 5-ször jár a Nemzetközi Űrállomáson. Slavoj Szuznanszky-Wisniewski, Lengyelországból a következő, neki is az első látogatása a Nemzetközi Űrállomáson, és baráti ölelések fogadják mindenütt, és halljuk a tapsot is. És Kapu Tibor is, a 4. tagja az expedíciónak, illetve ennek a missziónak a Hunor képviseletében Magyarország részéről.
szintén megérkezik a Nemzetközi Űrállomásra. Kézszorítások, ölelések mindenki részéről, tehát az Axiom 4-es szám küldetése, illetve az Nemzetközi Űrállomás személyzetek között Kirill Peszkov, Szergej Rizsikov, Alexei Zubritszky, Johnny Kim, Anne McLean, Nicola Ayers üdvözli Peggy Whitsont, Suhasa Suklát, Slavos Wisniewskit és Kapu Tibort, és ezzel most már 288 űrhajós látogatta meg a Nemzetközi Űrállomást. Az Axiom 4 most megérkezett hivatalosan is a Nemzetközi Űrállomásra. Peggy Whitson már 5. űrrepülését hajtja végé, 3 NASA színekben, és másodszor Axiom parancsnokként a 2-es, illetve a 4-es küldetésnél, és történeteket mesél mosolyogva. Jobbra tőle Slavos Wisniewski, balra Suhasa Sukla, illetve Kapu Tibor is tőle bal oldalt. A személyzet biztonságosan megérkezett a Nemzetközi Űrállomásra, és a hivatalos üdvözlések a személyzet részéről, Nemzetközi Űrállomás személyzet részéről, az nem sokára várható, kapnak egy biztonsági előigazítást a következő 2 hétre. Körülbelül 60 különböző kísérletet fognak végrehajtani a Nemzetközi Űrállomás laboratóriumában. És ott vannak, mindannyian integetnek a kamerába, itt a földi irányítás kamerájába. Köszönjük szépen a integetést, nagyon örülünk, hogy mindenkit együtt látunk. Houston, mi is nagyon örülünk, hogy itt lehetünk. Annyira jó, hogy végre itt vagyunk. Egy elég hosszú karanténon vagyunk túl.
És azzal, hogy a személyzet így megérkezett a Nemzetközi Űrállomásra, ezzel zárjuk is az élő közvetítésünket. Nagyon sikeres tartózkodást kívánunk nekik, és természetesen kapcsolódunk hozzájuk, amint eljön az ideje a visszatérésnek. Köszönjük szépen!